Én figyelmeztettelek titeket, óva intettem mindenkit, hogy Orbán stabil, Orbán tudjuk, hogy mit tud. Nem sok mindent tud Orbán, de valamit tud, stabil. Stabil, tehát nem csinál semmit, de közepesen olcsó a benzin, azt azért megcsinálta Orbán, hogy a benzin olcsó volt. Ástopot csinált. Azt megcsinálta, hogy a migránsok ne tudjanak bejönni. Azt megcsinálta, hogy ne menjünk a háborúba, ne csatlakozzunk a ukrán dolgokhoz. Ezt azért megcsinálta Orbán. Na most, jön Magyar Péter. Nézzük meg, hogy mit fog tenni. Lehet, hogy ő bevisz minket a háborúba, lehet, hogy nem. De mi van, hogyha igen? Megválasztottátok? Megnézzük. Ez bizonytalan.